könyvtárs ocsákányt ellopta valaki. Na, mi van, mire viháncolnak? Miért nem mennek már haza? Kín esik, vagy mi a túró van? Hát vége a felvételnek, ez meg a francba nyílik, ez a csatorna köteg. Ja, megvan. Hát hiába. A dudás hatalom, tudja, hogy van. Szóval elég hozzá be kellett jönnöm, ugye nekem ez ugye másodállás, ereszt kell csinálni. Ugye az ember nappal cinéc, hogy a vágyom egy a nő után. Na, este meg fusizunk. Tudom szebben is mondani. Csináld magad. Ez egy ilyen új mozgalom, mert eddig mi volt helyette, hogy elvtársak, és akkor fogjunk össze, és akkor elvtársak, és akkor kollektíve, és akkor együtt, és akkor felépítjük ezt. Na most akkor ezt félre, szóval vidd haza, azt csináld magad. Na persze, ez se teljesen új dolog, mert eddig is hazavitték, csak akkor már kész volt, úgyhogy... van gondom, elég hozzá, higgyél. Na mindegy, szóval be kellett jönni, ereszt kell csinálni. Hát, főnököm elvállalta a munkát. Persze, Komlós elvtárs. Ja. Komlós elvtárs a bádogos. Illetve a csatornás, na. Hát, az egy olyan harácsoló manus. Ezt én vettem észre, mint népi ellenőrző. Csak figyelni kell, tudja, hogy van. Megjelent a látóhatár. Na. Magyar kulturális mellékes. Egyébként nem akarok elmit fölvágni, de egyszer egy tárgyaláson a bíróságon voltam én még népi álnok is. Ülnök ám a túrót. Ilyen ember miért nem marad otthon? Most mondom neki, hogy állnak, azt mondja, ülnök. Csak nem maga az éber eljátása kerületbe. Ülnök. Igenis, állnok. Nem volt szék, elloptál. Azért volt a tárgyalás is, persze. Hát szóval van gond, higgyék el, van gond. Ja, mindjárt mondom tovább, csak előbb kiakasztom a kultúrát. Kultúra nélkül egy tapottat nem megy a dolgozó. Na, a szállt, kis táskarádió, mi lenne? Na, hallám, mit adnak? Hallgatja a kelet-afrikai stratégiai hídfőállás iránti területi követeléseit, és legalábbis kezdetben elismeri a leendő független köztársaságot. Elismerem? Persze, hogy elismerem. Hát pont én ne ismerném. Hát itt, ez belém akar kötni, figyelj, tehát itt... Hát itt lemezfelvétele van, miket beszélsz? Hát... Jaj, hát... Én még ilyet nem láttam. Mit mond? Sörnyitó, sörnyitó, hát... Igen, nálam van a sörnyitó, igen. Itt zörög állandóan. Dolgozónál mi legyen? Vethemzár, vagy mit tudom? Sörnyitó. Nyugodjon meg, ha irodába dolgoznék, nem lenne sörnyitó nálam. Cseresznyéhez nem kell. Azért mindig az értelmiség jár jobban, mi? Megcsavarja, hogy itt van, én meg a feszegetem. Ja, mit akartam mondani, mert úgy össze vagyok zavarva. Ja, összezavartam. Hát ugye a főnök milyen harácsoló, azt meg nem is mondtam. Televízióban megfigyelhették, soha nem mondja, hogy a dolgozó nép csatornája. Azt mondja, az én csatorna. Tiedé, persze. Persze, kié volna, tiedé. Na, szóval elég hozzá. Ereszt kell csinálni, hanem hogy a falat nézem, a fal meg nem egyenes, ám ahova az ereszt fel kell tenni, hanem ilyen össze-vissza hullámos, meg görbe, meg minden a francba. Azon gondolkodom, hogy hol van még ilyen fal. Pedig tudom ám földrajzból, hát... Ó, ne viccel, sose felejtem-e. Egyszer voltam földrajzórán. Hát igen, mert ugye ezt a közművelődést olyan marhára erőltették. Hát a franc, aki megeszi, menjünk be, csak fűtsenek, tudja, hogy van. Jó. Megvan már ez a izé, na ez a kínai, hogy mondják, ez a... A nagy kínai fal.
Érdekes álma. Kis kínai, az meg nem mindig fal. Van gondja az embernek, jó. Elég, jó, ezt meg a francba. Fogom a kezem a csatorna darabot, hát teljesen. Össze vagyok zavarva már, teljesen. Komolyan egy kicsit nem figyelek oda, mindjárt dolgozni akarok. Én még ilyen. Most meg föl kéne venni a földről, mi? Hát a franc fog megalázkodni. Habár újítással fölveszem. Fölvettem. Anélkül, hogy lehajoltam volna érte. Hát ezt találmány, be akartam adni a találmányi hivatalnak is, csak aztán kedvemet elvették a bunkók. Na, jó hallotta, persze. Annyian vannak már, mint a nyű. Hát én még ilyet nem láttam. Hát a bunkóknál még nincs létszámstop. Persze én fel tudnám a bunkókat használni. Szépen, hasznosan. Gondolják-e? Bunkót kivinni az árvízvédelemhez. Nem ám lapátolni. Hatúról. Bunkót kivinni a gátra. Beleverni. Az anyádnak. Ez lenne a nagy magyar fal. A földet legalább kétszer körül érni, amennyi alapanyag van hozzá. Tehát nem lehet beleverni őket a franc, aki megeszi, mert egynek sincs feje. Jaj, voltak ilyen félreértések, jöttek, hogy Ófi lenézi a vidékieket. Ilyen újságcikk is megjelent. Ne keverjük. Ugyanis, hogy ki mennyire hülye, ahol semmi köze a lakóhelynek, tették önni. Még ha sértődik, akkor se, ugye? Egyébként megmondom, hol pipultam be ennyire a bunkókra, képzeljék el. Múltkor egy tévi adás volt, azt hiszem, jogi esetek címmel ment. Egy feltalálóról volt szó, egy munkás ember feltalált valami ponthegesztést. Nem egy akármilyen dolog. Ebből a találmányból az államnak több milliárd dollár haszna lett. Na most ebből kapott a feltaláló is, hát ugye ő gondolta ki, hát még piskóta. Na most panaszolt ez a munkás, hogy a saját lakásán örökösen macerálják a bunkók, így hivatali bunkó is, meg privát bunkó is, mert ezek besurrannak mindenhova a franc egyemek. Szóval mindig macerálták, hogy a feltalálónak mi bűtellik akkora szép villára. És a mocskósnak még van pofája megkérdezni, kérem. Ha bunkó elengedi magát, az úgy tud ártani, hogy... Viszont a feltaláló munkás még egy bunkóhoz sem ment oda, hogy mondja már bunkókám, csak így egymás közt. Mi bűtellik magának akkora üres telekre? Itt a fejébe! Na... Szóval visszatérve ide a kínai falhoz, na most a fal mellett ott folyik a nagy sárga lefolyó. Állítólag ezt egyszer régebben valaki átúszta. Hát tudja, hogy van a szakidő. Ma ó, hónap én, hagyja már, de van elég gondja az embernek. Na. Szóval, na most ott a folyó mellett ilyen frankó mezőgazdaság uralkodik. Bár csak az uralkodna. Nem majd kivárjuk. Szóval elég hozzá, hogy ott a folyó mellett állítólag országszerte határidő előtt elvetették a súlykot. De azért ennek ellenére a kínai agronómusokat két dolog bántja. Bravo! Ez aztán közönség, jó van. Azonnal észrevették a bántsát. Ez egy ilyen tesztvizsga volt, de jó, van le a kalappa, szép volt. Igen. Na most, hát igen. Na most, aki netalántan a bántsát nem vette volna észre, úgy itt, mint esetleg a lemez hallgatása közben, aki a bántsát nem vette észre, azt Lőrince csókoltassa. Na szóval, az agronómusokat két dolog bántja, az egyik, rájöttek, hogy a kínai határban bármit tesznek, akkor is. Piros lesz a
paradicsom. Nem sárga. Ez az egyik. A másik, ami bántja őket. Igen, az ujjamat fogóval nyitottam ki, igen. Szakember a szakember, tudja, hogy van. Többen mondták, hogy minek ide fogó, meg különböző kellékek, hát ez lemez. Videólemez. Igen, azért mondom, hogy videó, mert valamit nem kellett volna rajta mondani, akkor azt mondják, hogy látod, látod. Ez nem kellett volna. Na, a másik, hogy kicsi a kínai határ. Na, nem baj. Odébb tótuk, etve. Tótuk. Még majd rám kenik. Vigyáznik az ember, mit csinál, tudja, hogy van. Odébb tóták volna. Ez a virág az enyém, mondták volna. Menjünk bejebb a szuba. Enyém ez a virág is most már, mondták volna. Menjünk még bejebb. Stoj. Na, mert ugye csőzház is van. Brigádom elvállalta a munkát. Jaj, nem is mondtam, hát... Hogyne, a brigádban dolgozunk. Bizonyám, mert tapottat nem megyünk brigád nélkül. Ja. Ha nem megyünk, akkor brigáddal nem megyünk. De szóval brigád nélkül egy lépése. Ja. Hát ugye, brigádban dolgozunk, ketten vagyunk a brigádban. Ja, most a létszámstopp miatt duzzadtunk ennyire föl. De azért ugye épp elgondolkodtam rajta, azért egy brigádban azért kell két ember, azért. Hát hogy ne gondoljon bele, hát ha dolgozni kell, ugye? Az egyiknek, ugye? És akkor még mindig ott a másik, aki majd megkeresi az egyiket, akinek dolgozni kell, mert hogy hát... Hogy kinek ő, az sem mindegy, ugye? Ja, a másik a rejtett tartalék a vállalatnál. Ahogy dolgozni kell, mindjárt rejtőzködik, úgyhogy... Ja. Hát szóval azért mondom, brigádban dolgozunk. Hát a brigádom másik tagja, egy színész kollégám, Halász Lászlónak hívják. Hát, a franc, aki megeszi. Van vele gondom, annyi. Ja. Olyan lassú, egy, olyan lassú, mint a csiga az akácerdőbe, szóval. Na meg aztán nem lenne baj, de iszik. Illetve tintázik, szóval. Mindig a tinta. Gyerekkorában volt neki állítólag valami ilyen írói hajlama. Az anyja meg nem vigyázott rá. Aztán nem tudni már hogyan, de lenyelte a tollat. Azóta önti utána a tintát. Szóval van vele gond, higgyék el, van vele. Na, de mindegy, ugye berakták a brigádomba. Ja, föntről berakták. Jó van, mondom, rakják bele, el van intézve. Én meg addig majd vállalok kis védnökséget. Persze, én védem a kis halászt. Mert olyan kiszike, de van vele gond, annyi, hát. Na csak egy példa, gondolják el. Mutko, megyek be a kocsmába, a halász után, de rossz indulatú. Na hát, a halász után mentem, egy olyan két lépéssel, hát, mentem éppen belső ellenőrnek, a franc fog kínfagyoskodni, tudja, hogy van. Na, megyünk be, hát... Kettőnknek volt 4 forintja. Néha megszaladt, hát... Ha van, az úgy. Ja. Akkor vettük fel a nyereséget. 2 évre. Mondom, hogy 4 forint volt. Könnyű kiszámolni. Na, szóval... Megyünk be, na, mondom a pénztárnál, hogy na, kedi csókolom. Kérnék már 4 forintból 3,64 rumot, 40 fillérre meg kenyeret. Azt mondja a halász, hülye vagy, annyi kenyér ránk szárad.
Na csak egy példa, múltkor meg szólnak nekünk, hogy a brigád, menjünk el téjászt patronálni. Na, mondom, akkor gyerünk, menjünk téjászt patronálni, önként, ha már szóltak, hát úgy igazán önként. Meg aztán múltkor is szóltak ma egyszer nyolc szó, aztán vigyázni kell. Igen, mert olyan könnyen sértődnek a TSZ-be, vigyázni kell. Egy képzeljék, megmondom, onnan tudom. Televízióban szilveszterkor megemlítettem, hogy kis hazánk területén egy-két helyen a kukorica november végén a víz alatt rohadt, ezért hívták tengerinek. Most ezt a rohadó kukoricát néphadseregünk egységei törték vagy lőték, a franc tudja. De ők voltak a földeken egyenruhába. Nem tudom, azt hiszem azt, hogy a Mariska néni is egyenruhát hord ma. Ködvágót. Na mindegy. Aztán még hozzáfűztem, hogyha netalántán egyszer nálunk teljes leszerelés lesz, éhen döglünk, az biztos. Na erre egy illetékes mindjárt főszívta a vizet. Nem a kukorica alól, nem. Bepipult. Mérges lett, és éppen valami tévéadás volt Hajdú Coboszlóról. Ott üdült, ott pipult be. Nem bírja a pihenést. Na szóval, kikérte magának, hogy hogy szabad megengedni, hogy ilyesmivel vicceljenek. És ne vicceljenek ezzel, és a hovés csak viccel a kukoricatöréssel, és ne vicceljön. És hogy szabad megengedni neki, hogy vicceljön ilyesmivel, és akkor se vicceljön. Na, szeretném az illető szíves figyelmét felhívni arra, hogy amit a televízióban mondtam, az nem volt vicc. Azon kívül egy illetékes nekem ne sértődjön, törje a kukoricát! Azért van a kukorica. Azon kívül még egy nyuanc. Ez az illető ne rám haragudjon az, hogy ilyesmiket mondtam, hogy kukorica ott maradt a víz alatt. Nem én találtam ám ki. Nem, nem. Becsület szavammal nem én találtam. Olvastam a Népszabadságban. Na szóval elég hozzá. Elmentünk patronálni a TSZ-be. Hát gondolják-e? Megérkezünk. Két-három nap múlva. Jaj, most mire kejtem viháncolni? Mert voltak szintén patronálni, vagy mi van? Nem, úgy értettem, hogy megérkeztünk, pont. Új gondolat. Két-három nap múlva. Nem ugyanaz. Vigyáznék az ember, hogy fogalmaz, mert azt olyan könnyen gubanc van. Két-három nap múlva fölfújódott két tehén. Szűz Mária, édesanyám, úgy égett a pofám, amikor a halásznál megtalálták a pumpát. Jaj. Mert mindig az az ital, mindig. Mondom, hogy ne igyál, te szerencsétlen, ne igyál már te. Hát nem tudjám a halász, kérem, hogy a lét határozza meg a tudatot. Na most, ha megissza a lét, a tudat elmegy. Tudja. Szóval van gondom, higgyel, van gondom. A múltkor is szólok neki, mint brigádvezető. Az, hát én vagyok, hát ki lenne már, ne vicceljen már. Úgy választottak. Mondtam, hogy én leszek és kus. Na, szóval mondom neki így hatalmi szóval. Nem mondom, halász, gyerünk dolgozni. Azt mondja, lökett, akkor is benne volt szépen, azt mondja erre nekem, a munka nem az én dolgom. Mondom, hanem kié? Azt mondja, a munka a becsület és dicsőség dolga. Ja, hát, jaj, te, a legjobbat nem mondom, hát van brigádnaplónk is. Hát ne viccel, napló nélkül tapottat nem megyünk.
Hát mindjárt kapom a ládából, várjál. Jaj, lehajultam, látta? Teljesen megálltott nekem, hogy valami izé szövődmény visszamaradjon belőlem. Mind a baj itt kezdődik, higgyél, a hajbókolásnál. Na, előkapom majd mindjárt. Jaj, ez Mária. Na, hát kicsit gyűrött a napon, nem baj. Szedd össze magad, vendég van. Ja, ez a naplónk, hát... Ja. Nézd már, a franc egye meg üres. Tudom, most már a halász honnan veszi a papír zsebkendőt. Az a halász, az. Ja. Na, meg aztán a naplónkban... Van, kérem, szép, bizony. Irigy, mi? Nem enném fogadni, nem brigádtag? Ja, majd bevesszük, hát nem érdekes, ha tud inni. Ja, a naplónkban van, kérem, kultúroldal is. Ja, az a legszebben a kultúroldal. Szép, tiszta, fehér. Elmondom, a mi brigádunknak mit kell csinálni a kultúroldallal. El kell menni színházba. Nem ám az egész brigádnak. Tolongjon a franc. Egy a brigádból elmegy a leghülyébb. Ja, mi a halásszal ketten járunk. Mert a döntés nem jött még le. Igen, mert most már döntéstéren megvárom, mert egyszer valakit lehülyéztem. Nem az volt. Amilyen pekem van. Na szóval elég hozzá, el kell menni színházba. Pontosan. Az előadás végére. Nem előbb, mert akkor gubanc van. A végére. Na most jön a kultúrmunka. Az előcsarnokban a földről szépen kultúráltan össze kell szedni 8-10 darab használt színházjegyet. Szépen kultúráltan be kell nyálni a naplóba, és a brigádnak legalább 2 évig nincsen gondja kultúrára. Ugye? És akkor még van ilyen brigád verseny is, és amelyik brigád többet nyal, az győz. Kész. Jó. No. Naplónak a héja már nem is kell, mert pedig azt mondják, a héjába a vitamin, de hát mindegy. Na most akkor egy ilyen szép jelmondattal elkezdjük, egy ilyen pozitív jelmondattal. Na, azt mondja, gyerünk. Ha, jó, azt mondja, nincs hegye a ceruzának. Nincs hegye. Ne ragudjon már az érdeklődésemért. Nem a sasszembrigádból tetszett jönni? Nincs hegye. Nincs. Tudja miért? Mert takarékosság van minden vonalon. Ha hegye volna, már nem volna. Nincs hegye, persze. Na. Jaj, van gondom nekem is. Na, gyerünk, ha elmondatta, úgy kezdjük, azt mondja a naplót, hogy Isten nevében kezdem el. Képzelj el, ha hegye volna. Nincs hegye. Nincs hegye. Ha, már gondolkodunk, azért nincs hegye. Ja. Az egész könyv tele van ám írva, így. Hegy nélkül. Így azt olvasom belőle, amit én akarok. Nem rám olvassák, mindjárt. Ha. Na, van bele még egy másik jelmondat is. Ezt már tudom kívülről, igaz? Hát már. Azt mondja. Munkás ököl, vasököl. Oda üt. Ahova köl. Mondom a halásznak. Te halász. Tanulni kénám a brigádból mindkettőnknek. Különösen neked, meg nekem. Hogy itt a fejünkben ne maradjon sötétség nekünk, itt fölül, mert tudod, halász, azt jelenti ám, ez a munkásököl, vasököl oda üt, ahova köl, hogyha itt fönt a fejbe sötétség marad, akkor a nagy munkás ököllel egymást verjük fejbe. Aztán úgyse vagyunk olyan sokan, akit még nem vertek fejbe. Azért van. Ugye legyünk azon kívül őszinték, kérem. Tanulás az a lehetőség, mindenkinek megvan, ugye? Iskolába a gyereket fölveszik, mert nehéz gyerekkora volt. Tudja miért? Elmondom.
A szülei, anyja, apja nem váltak el, így aztán mind a kettő a gyereket ütötte, amikor már kijózanodott a gyerek. De azért meg kell hagyni, kérem, a gyerek jó fejű. Jó nagy. De már lohad, mert borogatják rá a kerti asztalt. Na szóval elég ahhoz, a gyerekből aztán ugye, a gyerekből végül fejes lesz. Na de, most jön a gubanc. Az iskolába viszont akkor már az ő gyerekét ugye nem veszik fel, mert akkorra apuka ő ugye már értelmiségi. Aztán rengeteg noszogatást megfogadta, hogy tanuljál. Megfogadta. Tessék. Értelmiség. Sőt, iskolában újabban meg is akarták betűzni őket. A bunkót nem. Azon látszik. De aztán nem betűzték meg őket, mert nem ismerték a betűt. Ja. Szóval azért mondom, nem veszik fel, mert értelmiség. Hát, kezdek ideges lenni. Hát ezek után csodálkoznak, kérem, hogyha a brigádomból a halász nem akar járni az esti iskolába. Hát a saját gyerekével szúrna ki, mert kérem, hogy ő is értelmiségi lenne, ha elvégezné a nyolc elemit. Csak azt tudnám felfogni, hogy nyolc elemit. Hogy a fenébe nem lehetett elvégezni. 30 év alatt. Na miért? Egy eleméhez hány év kell? Nekem 3, de nem mindenkinek annyi. Jaj, ne idegesíteném magamat ennél. Jaj. Azon kívül az a felosztás jelenleg nálunk, az a felosztás. Munkás, paraszt, értelmiség. Na most, megint gubanc van ám. Azt szeretném ezzel az értelmiséggel kapcsolatban megérteni, az egy tekervényemmel. Egy hát, persze. A francnak harácsolni. Egy küsz, az egy ilyen görbe-gürbe álma, nem egy egyenes. Azzal nincs gond. Na, szóval elég a hozzá, hogy azt szeretném megérteni ez az értelmiséggel kapcsolatban, hogyha Magyarországon valakinek egy csöp esze van, miért van olyan, miért? Nem ismerünk mindenkit. Na, szóval, ha nálunk valakinek egy csöp esze van, miért kell annak rögtön, mint értelmiségnek, azonnal külön osztályt nyitni? Dögöljek meg, ha értem. Képzeljék el, milyen szép lenne, ha már ott tartanánk, hogy nálunk egy osztályban lenne értelmes, munkás paraszt. Ebédszünet. Hát majd megszakítom magam mindjárt. Hoztam egy kis zsíros deszkát ebédre. Jaj, Istenem, van vele gondod. Igen, újságpapírba hoztam, igen. Jaj, a tisztviselőkémet, nézd már. Szeretném felhívni a figyelmet, hogy hamarosan ön is újságpapírba viszi. Nem a hivatalba, a műhelybe. Akkor még egy nyuansz. Boldog új éve. Képzeljék el, a televízió múltkorában adta ezt a Soyuz Apollo űrrendezvút. Látták? Igen, a túrót. Azt mondja, ő látta. Jaj, meg vagyok én áldva. Arankát nem ismerik, ez az egyik, azt mondja, látta a tévéadást. Tudja, mit látott? Almár Iván csillagész vigyorgott. Meg a per Pál. Kérem, az egész világon adták élő egyenesben, nálunk per Pál.
azt mondja, per Pál, kedves nézőink, itt vannak a szakértőink, biológus, geológus, urológus, kus, itt meg az orvos ezredes, az is mosolyog, na mindegy, azt mondja, Almár Iván, közben ipper meg pipázik, persze. Azt mondja Almár Iván, kedves nézőink, a találkozásig hátra van még 3 perc, addig önöknek elmagyarázom. Szóval Moszkvában valamiért tapsolnak. Nem volt hátra 3 perc. De szakértőink mindent ismernek, csak az órát nem. Na azt mondja, perpál, kedves nézőink, itt a makett, kedves nézőink, mindjárt rendet csinálok, kedves nézőink. Itt a maketton mindent megmagyarázunk önöknek. Itt a 2 űrhajó, itt a 2 makett. A szovjet, az amerikai. Komolytalan egy népség. Na, szóval elég az hozzá, hogy most jön a kilövés, képzeljék el. Itt van Bajkon úr, a kilövés helye Bajkon úr, itt meg a Hofi úr. Na most... Benne vannak, jó van. Na, most jön a visszaszámlálás 6-tól. 5, 4, 3, 2, 1, hol a gyufám? Na nem baj, már fönn vannak, vegyük úgy. Pi-pi-pi-pi-pi, ez jön innen, a másik meg pi-pi-pi, innen. Tele van az űr, mi van? Én meg innen, igen, világos. Na most, mind egy műszaki kérdés. A 2 űrhajó közé ide a találkozáskor mi kellett? Nos, engedelmükkel zsilipelőkamra. Azért van még mit pótolni. Na szóval, az ike zsilipelőkamra, ugye? Szovjet-amerikai, 2 űrhajó. Azért kell zsilipelőkamra, mert mind a 2 űrhajóban más a légkör. Jó van, rendben van, jó van. Képzeljék a múltkort, ugye ez azért nem akármilyen poé, nem azért, mert én találtam ki, hanem... Ez nem egy akármilyen, ugye? Ez klasszikus. Na, képzeljék a múltkort, ezt így mondom, hogy mind a 2 űrhajóban más a légkör, a publikum meg dermedten így figyel. Hát a pumpám úgy fölindult. Na, mondom, uraim, akkor ugye hát ezt így nem ússzák meg, ugye? Mert ha belegebednek, ezt akkor is megértik itten. Addig innen nem mennek haza, nem itten. Tudom, majd hazafele kapcsoltak volna, hát... Mit szeregött volna a kalauz, Istenem, hát... Na, mondom, ide figyelnek. Én mindent elmondok szépen szájbarágva még egyszer, ugye nyugalom. Első a vendég. Második a Ferencváros, tudja, hogy van. Na, szóval, azért kell zsilipelőkamra, szovjet-amerikai, azért kell zsilipelőkamra, hogy a jó légkör, hogy a jó légkör nem essen át ebbe a másik. Azért mondom, mert ugye kérem, a légkör az jó, ugye? Csak annyi nincsen, hát ne viccelje már. Hát mindenki ezt szívja, amíg be nem fogom a szadat. Na utána képzeljék el, fönt volt a levegőben, volt trakta, vacsora, minden, találkoztak, elég az hozzá, jöttek visszafele a földre, hát az amerikaiak ilyen puhány módon, na hát. Szégyeltem is magamat, hát vízre szálltak le, én tetszígy bele a vízbe. Na hát, hát milyen munka ez, nem így, tetszígy vele. Na hát, és ahogy leértek, mindjárt szívták be azt a mérges gázszegénynek, hát kezdők ezek még, hát persze. Hát, alig értek a kabinba, úgy szívták be azt a gázt, hát. A szovjetek nem szívták be, tetszik tudni? Nem szívták be. Tudja miért? A szovjetek azért nem szívták be, mert a szovjetek tudták, hogy a sárga gázt nem szabad merre szívni. Na, szóval elég az hozzá. Az amerikaiak leértek, szegények úgy
fuldoklottak, de nem engedték őket gyorsan ki. Á, látták, egy hétig emelték fel a hajóra a kabint. Szépen, lassan, nyugodtan, fuldoklik, fuldoklik. Adja a tévé színesben a dolog. Szóval, very well, azzal a kis kezivel. Na végre fönn van a hajón a kabin, még akkor se engedték ki még, ugye ott a műszeres vizsgálat. Na, azt mondjam, itt nincsen sugárveszély, jó, milyen boldogság. Hát ki gondolta volna, minden? Hát itt sincsen sugár, azt a terem buráját. Hát hol a sugár? Hol lenne? A hét műsorában. Ott sugárveszély van. Na, de utána ajtó kinyílik, és három amerikai szegények tántorogva, akar a halász, amikor részeg, így tántorogva, így jöttek ki a kabinból. Kezdők ezek, mondtam, hogy kezdők. Jöttek vissza a szovjetek is, nem ám olyan puhány módra, vízre, túrót. Férfiasan, keményen, betonra így. Nézd, már épp a telkünkre estek, láttam egy... És semmilyen műszer nem voltam, majd leértek, ajtó ki, zdraszt! Szerintem nyitott ajtóval jöttek már. Csak a levegődzés miatt. Na, kicsit lekocogom az ebédemet. Egy új mozgalom ez a kocogás. A monspart gyerek találta ki. Hűítik a népet, adjad már kocogó mozgalom, adjad már. Komoly sport. A tájékozódási futás. Először tájékozódni kell. Na hát, milyen emberek vannak! Istenem! Csöndet kérek! Komolytalan társaság. Először tájékozódni kell, hogy milyen a politikai helyzet. De aztán futás! Kocogó! Kocogó mozgalom, adjad már! Vannak ilyen kocogó tábláink is. Ha, múltkor mentem kocsival az M7-esen. Hogy a másik hat melyik? Egyszerűen van képük ilyen táblát kirakni, azt mondja, útjavítás. Lassan. Na ne fárasszál, Pubi! Az út még el se készült, kirontotta el. Ki? Na, lerakom el pipától, elejtem. Új dolog. Képzeljék el. Újság, hirdetés, képzeljék el. Azt mondja. 50 személyes leánykollégium férfi kisegítőt keres. Így elkezdtem számolgatni magamban. Hát mondom, hogy 20-ig még vállalnám. Na, de 50 lányra mosni az már nem, hát az... Még bioponnal se, szóval gondolja. Van gond, higgyel, van gond. Na, meg a másik ilyen tábla, az meg a munkavédelmi tábla volt. Kiírták, hogy vigyázz, a tetőn dolgoznak. Hát kérem, hogy a tetőn fönt komoly munka folyik, azt ugye az emberek érzik. Én csak azt nem értem, hogy azért, mert a tetőn dolgoznak, miért mindig lent kell vigyázni? Hát nem. Hát ha már egyszer fönn van, tessék! Vigyázzon fönn az... Júj, a kezemet megvágtam, hogy az a... Mi az a jó? Jó hallotta, igen. Mondtam kezicsóval. Ez a jó. Tüktigék elsápadtak. Mi? Végre egy művelt emberre találkozott, ne vicceljen már. Látszik rajtam. Járok színházban. Zsipadám marhára. Na, gyerünk a mentőket. Jaj. Itt esik, ez a mentőláda rajta a vörös kereszt, csak azt nem értem, nézzék, ez a felségjelzés rajta. Azt nem értem, ha már egyszer vörös, miért nem ötágú, nem mi? Jaj, mindjárt előkapom a penicillint, mert anélkül ezt tapottad, nem megyünk penicillint. Jaj, szűzmária, gyere. Ha sör, mi lenne már? Persze, hogy sör, ne vitte. Jaj, gyerünk, nyissuk ki. Kettőre van zárva a franc, aki megeszi. Jó. Hát akkor mi?
Nem hideg, nem hideg. Mi a maga szeme, hőmérő? 10 méterről azt mondja, nem hideg. Na, akkor gondolom, nem akar inni meleg sört, mi? Pedig meg akartam kínálni. Nem, nem, nagy dolog. Na, azért picit azért, na. Gyerünk, na, pohár van. Nincsen, nem ide készült? Mindjárt várjon, mindjárt hátra van itt. Jó, jó van, na, rendben van. Nem kocsival van véletlenül? Hát nem baj, nyugodtan fagyálló a sör, nem? Nagy dolog. Öntöm, szépen a mikrofonba hallja. Szóljon ám, ha elég, nyugodtan. Mert marhára fogy. Nem kinizsiál nevét, nézze, ne rá van írva Goldberger, nézze meg. Azért mondom. Egyébként tényleg nem kocsival van, mert egyébként nem számít nyugodtan. Rendőröket ismerem, úgyhogy nem számít. Komolyan mondom, na. Amelyiken egyenruha van, azaz. Van egyszerű. Na, hozom a sört mindjárt. Egyébként tényleg meleg. Holnap majd el kell mosni. Hát akkor Isten is, értem. Szabadság elvtárs. Kis ujjam, igen, így. Igen, már a bunkó ízik. Kis ujja föláll, tudja mi ízik így, mert céloz. Hú, de furcsán nézem magam. Ha egy kicsit iszok, illetve iszom, igen, mert ukás, ige. Hát itt aztán be van táplálva, mi? Szóval, ha egy kicsit iszom, mindjárt minden eszembe jut. Mit akartam mondani? Várjál csak. Megvan, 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 megvan. Tehát a könnyű műfajt miért kell ennyire lebecsülni, mi? Kultúra csak a nagy színház. Tudom, hogy nagy színház, nagy falak, cizella, mizella, közönség meg sehol. Csak a honvédség ráér, hagyjad már. Pedig ott irodalmat hintenek, bele a pacekba irodalmat, így nesze a bérletedért, irodalom. Majd máskor este otthon maradsz, az a nyárnak. Hölgyeim és uraim, a türelmüket igen-igen köszönjük. Műsorunk végéhez értünk. Nyugodalmas jó éjszaka. Ja, a sör 860. A viszontlátásra. Ja, még valami. Valamit legjobbat meg kihagytam. Itt az a sörnyitó az ódalamon, ez itt egész idő alatt így zörgött. Tessék nézni, na most... Mit csinálok vele, mondják? Igen, becsuktam. És most hallgassa? Nem, zörög. Hát ezzel tetszik látni. Be van csukva, csöndbe marad. Még valamit. Valamit megint elfelejtettem. Az előbb mondtam azt a munkás, paraszt értelmiségt. Hát most itt eszembe, tehát gubbancot mondtam. Hát az értelmiség az nem is osztály. Réteg. Ilyen... A munkás az osztály, a paraszt az meg ság. Az parasság, persze. Értelmiség a réteg. Szerintem ezért mondott a rádióban Buga doktor, hogy ötöcködjünk rétegesen, mert ráfázunk.